Sziasztok, Péter vagyok, üdvözlök mindenkit a csatornán, és valamikor évelején, egész pontosan január 1-én döntöttem úgy, hogy beszállok a Keychron Q1 HE Kickstarter programjába. Többek közt azért, mert Barbon változatban ugye árultak Kizót, de azért megvolt bennem egy kicsit a félsz, hogy vajon milyenek lesznek ezek a mágneses switchek, milyen lesz a hangzásuk, hogyan fognak működni, de végül is beleugrottam ebbe a programba. Teltek, múltak, eltek, folyamatosan kaptam tájékoztatást, hogy hol tart a billentyűzet fejlesztése, és valamikor március közepén jött egy e-mail, amiben tájékoztattak engem és még 1300 másik felhasználót, hogy 2 hete csúszni fog a billentyűzetnek a fejlesztése, egész pontosan a webes applikáció miatt. Persze ennek az ember ilyenkor nem örül, de úgy voltam vele, hogy legalább nem csapják össze. Persze, hogy az lenni szokott, a fekete leves az később jött, valamikor április végén ismét kaptam egy e-mailt, amiben tájékoztattak, hogy a Q1HE ISO változatának fejlesztése elég komoly problémákba ütközött, és a projekt még egy hónapot csúszni fog. Ekkor ugye választhattam, hogy kiszállok ebből az egész Kickstarter programból, és visszakapom a pénzem, vagy pedig maradok benn, várok türelmesen, cserébe adnak a billentyűzethez egy plusz switch készletet. Én ez utóbbi mellett döntöttem, szóval vártam még egy hónapot. Múltak a napok, a tavasz lassan már nyárba fordult, amikor végre megkaptam a Keychron Q1HE ISO változatát, és hát most kiderül, hogy megérte fél évet várni, erről fog szólni ez a mostani videó, kezdjünk is hozzá. A doboz a szokásos, hogy úgy mondjam, aki látott nálam már Keychron bemutató videót, vagy vett magának már a cégtől billentyűzetet, az nem fog meglepődni, hogy a doboz ezúttal is fekete, és mivel Q-szériás billentyűzetről van szó, a súlya sem volt elhanyagolható. A dobozt felnyitva ott vár minket a lényeg, a Barbon zacskóba csomagolva, mellette a szokásos USB-C, USB-C végződési kábel, egy USB-A átalakítóval. Egy USB adóvevő, hozzá kapunk még egy toldót, illetve kapunk póttalpakat és gázketeket is. Egy szokásos imbusz kulcsot, egy csavarhúzót és egy keycap eltávolítására és switch kiszedésére is alkalmas szerszámot. Ez utóbbinak én nagyon örültem, időszerű volt, hogy a Keychron átálljon erre a szerszámra, és elhagyja a régebbi switch kiszedőt, mert ez a mostani szerintem lényegesen kényelmesebben használható, mint a régebbi változat. A Q1HE méretei megegyeznek a hagyományos Q1, Q1 Pro vagy Q1 Max méreteivel, hiszen a ház ezúttal is ugyanaz, tehát adott a 327,5 mm-es hosszúság, a 145 mm-es szélesség, és a 22,6 mm-es vastagság elől, és a 35,8 mm-es vastagság hátul keycapek nélkül. A súly most sem csekély, 1735 g-ot nyom, ez a 75%-os CNC alumíniumház. Persze itt sem maradhatott el a knob jelenléte, ami szintén ugyanolyan, mint azt a már a korábbi változatoknál megszokhattuk, tehát barázdált és fémből van ez is. A Q1HE akárcsak a Max változatok tudnak vezetékmentesen a Bluetooth 5.1 segítségével másik 3 eszközhöz csatlakozni, és persze adott a 2,4 GHz-es vezetékmentes használat lehetősége is. Mivel a HE sorozat kifejezetten a gamereket veszi célba, itt megemlíteném, hogy a vezetékes és a 2,4 GHz-es vezetékmentes módnál az 1000 Hz-es polling rate és az alacsony késleltetési érték biztosított. A csatlakozási módok és a Win Macintosh közötti váltásra alkalmas gombok a szokásoknak megfelelően a billentyűzet ház hátulján találhatóak meg. Mivel az ISO változat nem volt megrendelhető, megvásárolható készreszerelten, ezért ti nézők dönthettetek arról, hogy erre a Barbonra milyen keycap set kerüljön fel. A szavazás eredménye az lett, hogy a csatornán már bemutatott Bluish Black White keycap settel szereljen fel ezt a Barbont. A keycap set OM profilú, PBT, magyar felirattal lett ellátva, és nem engedi át a felirat a fényeket. A stabilizátorok ezúttal is becsületesen meglettek kenve és szépen járnak, de mivel ezek kicsavarozhatóak, akár a cseréjük is könnyen megoldható a jövőben, ha valakinek ilyen tervei lennének. Most pedig amondó vagyok, hogy kanyarodjunk rá az igazi újdonságokra.
Elsőnek mindjárt itt is van az új nyák, ami bizony jelentősen másképpen néz ki, mint az eddig megszokottak. Adott itt is a cserélhető switches képesség, persze csak a megfelelő mágneses switchek lesznek jók a billentyűzetbe, illetve látszik a déli tájolású LED ezúttal is. Persze, ahogy a Q-szériánál eddig is megvolt, most is megvan a gasket mount és a különböző zajcsökkentő megoldások. Ahogyan az látható, a Q1HE kapott némi ráncfelvarrást az elődökhöz képest. Persze a fő különbség majd a mágneses switchek lesznek, erről a témáról részletesen a legutóbbi videómban beszéltem. Ha nem tudod, hogy mi az a HR rövidítés, mit tudnak ezek a switchek, mi az a Rapid Trigger vagy DK-s rövidítés, akkor javaslom, nézd meg azt a videót. Megmondom őszintén, hogy amikor januárban beszálltam ebbe a projektbe, azért volt egy kis félelmem a switchekkel kapcsolatban, de így utólag azt mondom, hogy teljesen felesleges volt. Nem akarok nagy szavakat használni, meg mindenki a saját lovát dicséri, de ez a Gateron 2.0-ás Magnetic switchek valami eszméletlen jók lettek. Ennek az okairól már volt szó az előző videóban, a tömör lényeg, a felépítésbeli különbség a hagyományos switchekhez képest. De jelenleg azt kell, hogy mondjam, hogy nekem a Nebula switchek eszméletlenül tetszenek. Nagyon finoman járnak, nincs reszelés és ámulatbejtően jók. Öröm gépelni velük, mindezt úgy, hogy semmit nem kellett foglalkoznom a switchekkel utólag. Jelenleg a Dawn, a Nebula és az Aura switchek vásárolhatók meg a Keychron oldalán, ezek a bennük lévő rugó erősségében térnek csak el. Szóval számomra a switcheknél ez volt a legjobb dolog, és csak ezután jött, bár nem sokkal lemaradva, a mágneses switchek egyik legjobb tulajdonsága, a változtatható érzékelési pont. Mivel ez a billentyűzet játékosokra lett tervezve, ezért ennek itt tényleg fontos szerepe van, hiszen ha én is játszok, az első dolgom váltani arra a profilra, ahol elég csak éppen lenyomni a gombokat, és a billentyűzet azonnal érzékel, reagál. De persze ott van a Rapid Trigger és a Dynamic Keystroke is, de nekem a már előbb említett dolgok, mint például a remekül összeállított switch és az érzékelési pont állításának lehetősége jött be sokkal-sokkal jobban. De elég is itt a Q1HE fényezéséből, hallgassuk is meg, hogy hogyan szól a billentyűzet. Még a szoftver témakör van hátra, ami szintén nagyot változott a Keychronnál, bár ez a billentyűzet is támogatja a VR-t, a Keychron ez mellett megcsinálta a saját webes appját, launcherét, ahol a billentyűzet teljes mértékben testre szabható. Halkan jelzem, hogy a weboldal támogatja a régebbi Keychron billentyűzeteket, sőt egereket is. Maga a szoftver nem meglepő módon a VR-ra hasonlít a legjobban. A szokásos gombok újradefiniálása, fények beállítása, a makrofunkciók itt is elérhetőek, na meg a lényeg a már említett érzékelési pontállítás, Rapid Trigger, analóg joystick, DK-s funkciók is szintén elérhetőek ebbe a szoftverbe. Jár az elismerés a fejlesztőknek, már régi tartozása volt ez a cégnek a felhasználók felé, elvileg a jövőben a kódot is elérhetővé teszik a GitHub-on. Most pedig jöjjön a videó végi összegzés. Megpróbálom nagyon nem összenyálazni a dolgokat, de azért azt gondolom mindenkinek lejött, hogy a Q1HE nekem nagyon tetszett. Szóval, ha szereted a lineáris kapcsolókat és szoktál játszani, akkor megfontolandó egy ilyen billentyűzetnek a beszerzése. Ugyanakkor azért azt is hozzáteszem így zárójelbe, hogy ettől olyan nagyon sokkal jobb játékos nem leszel. De a lényeg, tehát nagyon-nagyon jók a switchek. Tetszett nagyon az állítható érzékelési pont, főleg ez utóbbi azért, mert olyan, mintha egyszerre lenne a billentyűzetemben egy hagyományos mondjuk Speed Silver kapcsoló, ami gyorsan reagál, vagy egy hagyományos normális kapcsoló, amire át tudok váltani, ha éppen mondjuk gépelek. Tehát ott már mondjuk hátrány lenne a túlzottan gyors érzékelési pont. Szóval olyan egy kicsit, mintha két billentyűzetem lenne egyszerre.
Mivel ez a technológia még csak most kezd igazán durván elterjedni majd, éppen ezért a gyártók még most meg is kérik ennek az árát, na meg hát itt ott van a CNC alóház, gasket mount rendszer, egyéb nyalánságok. Szóval nem olcsó a billentyűzet, éppen ezért úgy gondolom, hogy egy jó ideig a hazai boltok polcain ez a billentyűzet még nem lesz elérhető, talán majd, ha egy kicsit olcsóbbá válik ez a technológia. Köszönöm szépen, hogy megnézted ezt a videót, ha bármi kérdésed van a billentyűzettel kapcsolatban, nyugodtan tedd fel, megpróbálok rá válaszolni, találkozunk legközelebb is, sziasztok!